Újra kiéleződött a Brexit körüli vita. A brit kormány egy törvénytervezetet terjesztett az alsóház elé, formálisan azért, hogy újra szabályozza az Észak-Írországgal való kereskedelmet, amely azonban ellentmond az unióval kötött megállapodásnak. Ha nem sikerül megegyezni a feleknek, akkor a britek megállapodás nélkül eshetnek ki az unióból az átmeneti időszak után. Ismét Titani Lei a szó, parancsolj! Bárkányi Eszter, az Alapjogokért Központ elemzője most a vendégünk. Jó reggel! Jó reggelt kívánok, üdvözlöm a nézőket! Szakértők szerint ezzel a bizonyos törvénytervezettel Nagy-Britannia nemzetközi törvényeket is megszegne. Miért szegné meg ezeket a jogszabályokat? Ugye ez egy nemzetközi megállapodásnak tekinthető, ami az Európai Unió és a britek között létrejött. Tehát ezt mindkét félnek be kell tartania. Na most nagyon tudatosan cselekszik a brit kormány, ugyanis az északír ügyekért felelős államtitkár kijelentette, hogy csak bizonyos kérdésekben is korlátozott módon akarják megtegni a nemzetközi jogot, tehát tisztában vannak vele, hogy mit tesznek ezzel az új törvényjavaslattal. Viszont vannak olyan értelmezések, mert még a brit jogászok sem biztosak abban, hogy ez most akkor nemzetközi jogot sérte, vagy nem, hogy a brit parlament szuverenitásának olyan nagy mértéke van, hogy tulajdonképpen azáltal, hogy ők egy olyan szabályozást, egy olyan megállapodást szegnek meg, úgymond, amely még nincsen átültetve a nemzeti jogba, nem része az ő belső jogrendszerüknek, akkor az nem is tekinthető szerintük tulajdonképpen a nemzetközi jog megsértésének. A héten volt a Brexit tárgyalások 8. fordulója, és túlzás nélkül állíthatjuk, hogy nem nagyon haladnak előre ezek az egyeztetések. Mindenki azt találgatja, hogy vajon meg lesz-e a megállapodás, és itt azt mondják, hogy október 15-ig kellene valamiféle tervezetet elfogadni ahhoz, hogy ez minden lehetséges fórumon vagy szükséges fórumon átmenjen, és január 1-én életbe tudjon lépni. Boris Johnson ezzel a lépéssel nyilvánvalóan késlelteti ezt a megegyezést. Mi a célja? Nos, egyértelműen politikai célja van szerintem ennek a késleltetésnek, ugyanis kérhették volna, hogy ezt az átmeneti időszakot hosszabbítsák meg, ezt azonban az év közepéig, tehát valamikor június végéig, július elejéig kellett volna jelezniük az Európai Unió felé, amit pedig megint egy egyhangú szavazással kellett volna elfogadni az állam és kormányfőknek az Európai Tanácsban. Ezt nem kérték. Ennek is lehet több oka, lehet bíztak abban, hogy végül is sikerül ezeket a megállapodásokat megkötni, vagy a koronavírus járvány ugye lekötötte mindenkinek a figyelmét, de ugye azzal, hogy február 1 óta nem tagja az európai közösségnek a Nagy-Britannia, Egyesült Királyság, azzal még nem ért véget a Brexit. Ezt sokan elfelejtették, de tényleg a világnak a figyelmét azt lekötötte a koronavírus járvány. Úgyhogy most szerintem az lehet a célja Boris Johnsonnak, hogy látva, hogy a tárgyalások már a 8. fordulónál tartanak, hogy alig egy hónap van arra, hogy el tudjanak fogadni még időben idén egy ilyen megállapodást a jövőbeli kapcsolatokról. Talán azt gondolva, hogy erre nem sok esély van, ezért megpróbálja kihúzni a hogyha erre az Európai Unió azt mondja, hogy már pedig a britek nem tehetik meg, és bíróság elé viszi, jogi eljárásokat indít, akkor tud az Európai Unióra mutogatni Boris Johnson, mint a tárgyalásoknak a meghiúsítójára. Ezért nem állt még az Európai Unió az asztaltól tulajdonképpen, hiszen nem akarja ezt az előnyt Johnsonnak megadni. Az, hogy ez a törvénytervezet felrúgná az EU-val kötött korábbi megállapodást, ez az Európai Unió szempontjából mit jelent? Nos, ugye az a kérdés, ami a leginkább elhúzta a tárgyalásokat már első körben, tehát az alap Brexit tárgyalásokat, az Észak-Írország kérdése volt, ugye, ugyanis a 90-es években még polgárháború zajlott tulajdonképpen Írország és Észak-Írország között, úgyhogy ez egy nagyon kényes kérdés, és sokan azzal is fenyegetnek, hogyha most a britek ezt a megállapodást felrúgják, akkor azzal gyakorlatilag a nagypénteki béke megállapodást, ami ezt a polgárháborús helyzetet rendezte, azt is veszélyeztetik. Ugye Észak-Írország kérdését úgy próbálták megrendezni, hogy speciális státuszt kapott. Nincsen benne az Európai Unióban, de mivel igazából nem az Egyesült Királyság része, csak Nagy-Britannia,
része, mint társult ország, ezért abból a szempontból is különleges státusza van, tehát egy kicsit bent is van az Európai Uniós Vámunióban, meg nem is, és ezeket a kérdéseket akarják most a britek egyébként egyoldalúan felülírni. És a Brexit mellett itt van a másik nehéz ügy Nagy-Britanniában, ugye a koronavírus járvány, ott is nagyon sok a fertőzött. Szigorítják most a távolságtartási szabályokat a járvány második hulláma miatt. Milyen változások vannak, és milyen most a vírus helyzet a Szigetországban? Nos, azt hiszem elmondható így egy pár hónapos távlatban, hogy ott eleinte igencsak félrekezelték a járványt, utána viszont nagyon, talán túlságosan is szigorú intézkedéseket hoztak, ugye egy háztartásban élő családtagok nem találkozhattak egymással hetekig, hónapokig. Most is, hogyha jól olvastam, akkor hétfőtől 6-an tartózkodhatnak maximum egy helyen, 6-an találkozhatnak egymással, ezt is korlátozzák. Ami érdekes, hogy talán még most is zajlanak ezek a Black Lives Matter tüntetések, és hogy az ilyen tüntetéseket fogják-e továbbra is engedni, vagy feloszlatják, ez is majd az angol hatóságoktól függ. Boris Johnson megítélését mennyire befolyásolja egyébként ez a mostani helyzet? Nos, ugye őt először maga a párt választotta miniszterelnöknek, és aztán egy előrehozott választáson a polgárok is megerősítették, hogy őt szeretnék látni Nagy-Britannia élén, és ez főleg annak volt köszönhető, hogy a Brexit-tel kapcsolatban már tulajdonképpen a népszavazás előtt egy igen markáns véleményt fogalmazott meg, valószínűleg inkább azért, mert politikai lehetőséget látott benne. Maga annyira nem biztos, hogy ki akart volna lépni az EU-ból, de végül is bejöttek a számításai, hiszen miniszterelnök lett, és azt gondolom, hogy ez a mostani üzengetés az EU-val egy kicsit ilyen keménykedésnek tűnik, ez is azért van, hogy a saját imidzsét megőrizze, illetve lehetséges, hogy azért is, hogy valamennyire elvonják a figyelmet a koronavírus járvány miatti gazdasági helyzettől. Ugye Anglia sincsen könnyű helyzetben, viszont hogyha nem sikerül ezt a megállapodást megkötni, és ez most nyilván csak kis kötszurkálás, de hogyha nem sikerül ezt az EU-val ezt a megállapodást megkötni, akkor az a brit gazdaságra is igen nagy hatással lesz, és negatív hatással, tehát könnyen lehet majd inkább erre a megállapodásra, illetve annak sikertelenségére fogni a gazdasági helyzetet, mint a koronavírus járvány félrekezelésére. Márkányi Eszternek köszönjük szépen!